Jó. Mit gondolsz Kemencé Viktorról? Te mit gondolsz Kemencé Viktorról? Cilu? Kemencé Viktor, híres sztár DJ. Londonban. Nem tudom, most van színapja, most volt 29-e. Boldog szülinapot! Na, ennyi? Igen, na ennyi. Norbi! Lilu! Gyere kicsi, gyere Lilu! Gyere! Gyere, igen. Ugyanaz, Lulu! Gyere! Az a lényeg, hogy Kemencé Viktorral mit gondolsz? Most volt a születésnapja 29-én, most 31-en. Boldog új évet! És most ez lesz. Ez egy ilyen videó üzenet neki. Jó, szia Viktor! Telen volt a Bukasz Panninak a szülinapja, én őt felhívtam, felköszöntöm, de nem emlékszem, hogy mit mondtam. Viktorról, mit gondolok? Annyira nem ismerek, mint a többiek szerintem. De viszont azt tudom, hogy jó fej vagy, mert így legalábbis lehet veled jókat bulizni, de tényleg annyira nem szoktam veled jó, tehát így nem is az, hogy jókat bulizni. Nem is szoktunk igazán bulizni. De amikor igazán bulizunk, akkor te mindig ott vagy. És az igazság, hogy akkor bevallod, hogy te is ott vagy a krémben. De most, hogy így elhúztál Londonba, egyébként kicsúsztál, nem gondolod, bunkókám? Ennyi. Ennyi. Egyes. Jó, Boldog születésnapot, Viktor. Azt hiszem, hogy mit mondanom először? Boldog születésnapot, Viktor. Köszönöm. Ennyi. Norbi! Gyere! Ott a Norbi, gyere Norbi! Nyisd be! Mondjad barátom. Figyelj, Viktornak készítek. Nem kellene benyitni? Tehát most a Viktorról kéne Igen, mondanom egy valamit? boldog születésnapja lesz elvileg tegnap Már előtt. egy pillanatra rövök. Viktor. Igazából nagyon kedvelünk így téged. De nem hazudni kell, ez videó Nem üzenet. tükörbe légy szíves, ne vedd, mert akkor látja, hogy röhögök. De hát szeretünk, Viktor. Tudom, hogy videózod, és ez egy születésnap ajándék, de tényleg szeretünk. De így szilveszterkor nem, de amúgy igen. Köszönjük. Boldog születésnapot. Boldog születésnapot. Gyere! Viktornak. Gyere, Viktornak üzenünk. Menj ki. Kösz. Mit üzensz Viktornak? Tegnap előtt volt lesz a születésnapja. Üzensz el Volt lesz? Nem. Jó, köszönöm. Nem, hanem nem üzenem. Neki sem. Na, Évi, gyere, Évi! Meg aki akar. Évi! Megyek a többiekért. De nem, ez titok. Évi! Gyere már, gyere! Ez egy videókészítés a Viktornak születésnapjára, ami szintén tegnap előtt volt lesz van. És hogy valamit üzenünk neki. Viktor, azt hiszem, hogy nagyon szeretlek. Jó szülinapja van? Hát, Boldog szülinapja? köszönjük! Nem jön senki a Viktornak születésnapot kívánni, ne keserítsétek el, jó? De én boldog szülinapot kívánok! Gyere! Bogár, Craig, gyere! Viktor, de azt örülök, hogy engem ismersz Bogár, legalább, és én boldog szülinapot kívánok, Bogár. ez a lényeg. Meg a Lovi is, aki most hátat fordít ugyan, de most már ide is fordult, tehát ő is boldog szülinapot kíván, és még hívunk embereket, aki ismer téged, és boldog szülinapot kíván neked. Amúgy boldog új évet, ha nem tudnád, bár mondjuk biztos sokan mondták, de a Bálintka is, ismered a Viktort, nem? Akkor mondod bele, hogy boldog szülinapot kívánok, Viktor. De miért mosom föl, bazzik? Ez Mert, nem illendő. Nem, ezt nekem most. Jó, Menjetek ki, ezt várjál. kérem, Viktor! Menjetek ki, Ne, legyetek boldog szülinapot, Viktor! Ne! Viktor! Most rakom le! Boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot! Boldog születésnapot! Hogy nem vagy itt! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot! Viktor! Viktor, nekem még jó! Amúgy nem boldog születésnapot! Na! Bálint kérem! Az mi? Azt kérem szépen! Ne! Én kérem szépen! Itt van a bödös, oda majd rakd bele, hogy Oda végül vissza. jó. Vibike? Ne! Ne! Van még itt ember? Szevasz testvérem! Boldog születésnapot! Újpest! Jó? Még valami? Tökéletes. Szervusz drága Viktor! Boldog születésnapot, sajnáljuk, hogy nem töltöttünk Budapesten.
De Külföldön boldog vagy, 21. mint születésnapot! Tényleg nagyon boldog születésnapot, Viktor. Boldog születésnapot! Keresünk még valakit, de ha nincs, akkor egy Vikit? volt a videó. Puszillak. Az lenne a kérdésem, hogy ismered a Kemencei Viktor? Ugye, na, és várja, most ezt nem veszük élőbe? Megkérdezem. Ne! Elnézést, zavarhatok egy másodpercre? Suli újságnak készítünk videót. Yes, you know no, it's a video from my school video. So who is Kemencei Viktor? You know who is Kemencei Viktor? Yes or no? No. He's a star DJ from Hungary. No, we You don't know? Oh, thanks. Goodbye. Ki az, hogy Kemencei Viktor? Kemencei Viktor. Ismerem. Hogy néz ki? Szőrös, rövid haja van. Most növeszti. DJ-skedik. Régen a fülei volt. DJ-skedik. Most van születésnapja. Boldog születésnapot. Tudod, ki ez a Kemencei Viktor? Alias Viktorics. Most van, hogy szilvasszínője. De sose hallottál róla, mi? Táncdal énekes. Nem. Fogcafét járt Londonban. 21 lesz. Fogcafét, aha. Muszáj neki. Nehéz az élet. Itt Magyarországon megvetettük a zenézésen miatt, de hogy más. Jaj, mint ha hallottam volna valamit, valami cikk volt volna. A CK-ben le. A Playben. De nem tudtam. Ja. Tényleg? És egy mellem van. Az voltál? Mi volt ez? Az. Na, küldtek neki már. Igen. Puszi. Ennyi mondjuk, hazajössz, összeveszünk házasra. Ennyi. Attila, Házban, és nagyon kezd elegem menni, úgyhogy csapok kettő. Boldog születésnapot, Viktor. Ennyi. Na, Viktornak egy boldog születésnapot mindenki mondjon be! Boldog születésnapot, Viktor. Ezt a számot neked küldtük. A görisek nem lesznek benne? Viktor is görizett régen. Egészség. Viktorra! Gyerünk! Nekem nincs olyan erős szakállam, mint egyesek. Boldog születésnapot, és magadat vegyes. Engem meg nem fenyeget. Nyugodj meg, már